Sziasztok! Ahogy az előző videóban megígértem, megmutatom, hogy kell kúszós csomót, illetve láncszemet készíteni. Először is a bal kezem mutatóujjára rátekerem a fonalat. A fonal vége a jobb kezemben van. Ezt így alulról keresztezem, hogy egy hurkot kapjak. Itt megfogom a hüvelyk és a középső ujjammal, és ebbe a hurokba beledugom fölülről a tűmet, és a horgolótűvel áthúzom a fonalat a hurkon. Közben a másik kezemmel folyamatosan fogom, és húzom. Itt picit igazítok rajta. És készen is van a kúszócsomónk. Itt a csomót fogom a hüvelyk és a középső ujjammal. Most egy hurok van a tűnkön. Ráhajtom a fonalat a tűre, és áthúzom a hurkon. Így készen is van az első láncszemünk. Próbáljuk meg még egyszer. Ráhajtom a fonalat a tűre, és áthúzom a hurkon. Elkészült a második láncszemünk is. A következő videóban megmutatom, hogyan kell rövid pálcát készíteni. Ha kíváncsi vagy rá, kövess be!